nem azért vagyok Hófehérbe, és nem is azért, mert tegnap Zoknitól Galléro még Feketébe voltam. Egy nagyon szép alkalmon, ami egy gyászos alkalom volt, de mégis szép. Köszönjük Péternek, hogy így megszervezted ezt a szép megemlékezést Adriról. Hanem más oka van annak, hogy Hófehérbe vagyok, az az, hogy az egész alkalom során szeretném, hogyha arra emlékeznétek, hogy hófehér és tiszta ruhát kaptunk az Úr Jézustól. És hogy ő úgy beszél hozzánk, mint aki egyszerre sok mindent ad, egyszerre beszél is hozzánk a szívünkhöz, és ugyanabban a pillanatban felemel, hogyha esetleg úgy éreznénk, hogy roskadunk. Úgyhogy ez a fehér ruha, a messzis fordításban majd úgy fogjuk olvasni, hogy ez olyan ruha, ami a mennyországba lett tervezve. Ez az a ruha jelképesen, ami a szentségről és tisztaságról szól. Tehát, hogyha előre mondom, hogyha úgy érzitek az alkalom során, hogy egy békétlen ellenállás van bennetek, akkor gondoljatok a fehér ruhátokra, akik már az Úréi vagytok. Hogyha még nem, akkor pedig kérdezzétek az Urat, hogy hogyan lehetne fehér ruhát kapni, szerezni. Hogyha pedig egy olyan dolog fogalmazódik meg bennetek közben, hogy ez most engem nem érint, de nagyon hálás vagyok neked, Uram, hogy elvégezted ezt bennem, akkor pedig csak legyetek hálásak. Azért mondok ilyen hosszú és körülményes bevezetőt, mert mindegy, majd látjátok, van ennek oka, egy nehezebb üzenetet hoztam. De bevezetőnek hadd mondjam ezt a gyülekezetnek a szűkebb tagsága tudja, mert már beszéltünk róla többször, hogy a gyülekezetünk az elmúlt években átment egyfajta rendeződésen. Így visszanézve ez leginkább lelki rendeződés, de részben szellemi is. Tehát egyfajta megújulás és dolgoknak a helyére tétele. És ahhoz, hogy ez folytatódjon, ez most már több lesz a szellemi, kevesebb a lelki, legalábbis reméljük, hogy kevesebbet kell lelkiekkel foglalkozni, és többet szellemiekkel. És épp ezért ez nagyobb falat. Itt sokkal nagyobb szerepe van már a hitnek, a tisztaságnak és az igaz cselekedeteknek. És épp ezért itt már kevés a józanész, kevés a rutin, kevés az ismeret és kevés a tapasztalat. Úgyhogy egy ilyen időszak előtt vagyunk, amikor ki vagyunk szolgáltatva az Istennek, de ez nem egy rossz kiszolgáltatottság, csak fárasztó. De ez nem baj, hallottátok éppen, hogy Tatárszentgyörgyön már 10 éve várakoznak valamire, tehát ez egy kitartást igényel, ez inthet bennünket erre. És várjuk azt az időszakot, amikor egyre többször, egyre gyakrabban azok a kis fények, amik a mi hitünk, az egyéneknek a hite, azok összeérnek, fáklyával adódnak, és olyan erős fénye van, hogy az sokaknak örömet és reménységet tud adni. Olyan reménységet, ami által örökké élnek, vagy belépnek abba az országba, vagy megerősödnek ebbe a hitükbe. Szeretném, ha egy picit elképzelnétek azt a helyzetet, hogy hol vagyunk mi, hol van Jézus és hol van az Atya. Azt olvassuk az igében, hogy miután az Úr Jézus visszatért az Atyához, az Atya a jobbjára ültette, gyakorlatilag úgy is olvashatjuk, hogy a trónjába ültette, és a lába alá, tehát az uralma, Jézusnak az uralma alá hajtja most az Atya Isten az ellenségeit. Ez történik. Ugyanakkor az Úr Jézus pedig, tudjuk jól, hogy mint pásztor és mint vőlegény, ő pedig ezerrel figyel a mennyasszonyára, aki készül, ez az egyház, és gondoskodik róla. Olyan féltő és igaz szeretettel, ahogy egy vőlegény tud gondoskodni a mennyasszonyáról. Elvakultan, kitartóan, elnézően, szeretetteljesen. De mégis ő a mindeneknek az ura.
Tehát egyszerre van benne egy tisztaság, egy szentség, egy uralkodás, egy hatalom, és egyszerre van benne egy olyan féltő szeretet, ami mindent el akar engedni, de mégis a szeretet miatt mégis helyreigazít. És a Jelenések könyvében, hogy olvasunk 7 levélről, ez 7 gyülekezetnek szól. Ezek a gyülekezetek akkoriban létező gyülekezetek voltak Kis-Ázsiában, és ez egy aktuális üzenet volt az ő számukra. És hisszük azt, hogy ez aktuális üzenet újból és újból az egyházban, magának az egyháznak, vagy egyház korszakoknak, de üzenet ez egyes gyülekezeteknek is. És 2 évvel ezelőtt az efézusi gyülekezet került reflektorfényben, ahol az Úr Jézus arra kéri a gyülekezetet, hogy újuljon meg az első szeretetben. Itt fontos az, hogy nem azt kéri az Úr Jézus, hogy kezdjetek el engem kérni, hogy megújulhassatok az első szeretetben, hanem ő azt mondja, hogy újuljatok meg ebben az első szeretetben, térjetek meg, fordulj vissza, és kezd el újból azokat cselekedni, amit korábban. Jó? Tehát, hogy amikor kérjük az Urat, vagy amikor vágyakozunk arra, hogy szeretnénk az első szeretetben megújulni, akkor tudjál róla, hogy ez your job, te feladatod, idézőjelbe a feladatot. Tehát ez a te lehetőséged. Jó, akkor így mondom, hogy megújulj az első szeretetben, és az én felelősségem. Tehát az én lehetőségem az, hogy visszafordulok, és azt mondom, hogy te jó világ, Úr Jézus, te vagy a szerető vőlegény, a jó pásztor, és én nem rád néztem, nem benned reménykedtem, hanem a saját erőmben, vagy másoknak az erejében gyönyörködtem, és abban bíztam. És visszatérve ahhoz a képhez, hogy az Úr Jézus ott van az Atya Istennek a trónján, az Atya Isten az uralma alá hajtja az ellenségeit, és közben az Úr Jézus pedig ránk gondol, és rólunk gondoskodik, és ezért leveleket ír. Na és amikor dicsőítjük az Istent, vagy amikor hozzá megyünk, akkor hogy vagytok az Úr Jézussal, hogy milyen érzés, vagy milyen esemény tőle üzenetet kapni? Milyen? Lillán már látom a mosolyt, ez gondolom valami jót jelent. Nem? Tehát az Úr Jézusnak a személye az milyen? Félelmetes? Zsarnoki? Olyan, ami azon igyekszik, hogy végre rajta kapjon valamin? Ilyen? Nem. Nem ilyen az Úr Jézus. De mégis figyelmeztet. És ez a mai üzenet is ilyen. És még egyszer mondom, a fehér ruha azért van, csak hogy folyamatosan emlékezzetek az alkalom során arra, hogy az Úr Jézus megváltott, igazságot készített a számodra, ami azt jelenti, hogy elfogadhatóvá vagy lettél az Atya Isten számára. Szentségbe lettél, az ő szentségébe lettél öltöztetve. Ez a designed by heaven. Ugye van ez, hogy made in China, designed by Apple, de ez nem olyan, ez olyan, hogy designed by heaven, és made by Jesus. A akcentusomat majd itt javítják a tanultabb kollégák. És a laodicei beli gyülekezetnek írt levelet, pontosabban az angyalának, tehát előjárójának írott levelet fogom nektek olvasni. Jó lesz. És ezt azért is hangsúlyozom ki, mert ez egy olyan üzenet, ami elsősorban a vezetőknek szól. Jó, tehát ezt én úgy hirdetek itt ma minden egyes szót, hogy elsősorban magamra és a presbitertársaimra értem, és utána mindazokra, akik vezetői szerepet és felelősséget vállaltok, mindazok, akik pásztoroltok. Ez a Jelenések 3:14-22.
És nem szoktunk ilyet csinálni, de most arra kérlek titeket, hogy álljatok fel, jó? Álljunk fel, és így közösen olvassuk. Én egy olyan fordítást olvastok, amit nem találtok meg a Bibliátokban, mert a Message-et fordítottam magyarra, a Message fordítást, és ezt fogom most olvasni. Tehát a Jelenések 3:14-22. Ír Laodiceába, a gyülekezet angyalának: Isten igene, a hűséges és igaz tanú, az Isten teremtésének kezdete ezt mondja: tudok rólad mindent, kívülbelül ismerlek, és kevés dolgot találok benned, ami tetszik. Nem vagy se hideg, se forró. Sokkal jobb lenne, ha hideg vagy forró lennél, langyos vagy, állott. Arra késztetsz, hogy kihányjalak a számból. Dicsekszel, hogy gazdag vagyok, mindent elértem, nincs szükségem senkire. Vakságodban nem látod, hogy valójában nyomorult, vak, koldus vagy, rongyos és hajléktalan. Azt akarom, hogy ezt tedd. Vegyél tőlem aranyat, amelyet a tisztító tűz próbált meg. Akkor gazdag leszel. Vegyél tőlem ruhákat, amelyeket a mennyben terveztek. Elég sokáig jártál félig meztelenül. És vegyél tőlem orvosságot a szemeidre, hogy láss, valóban láss. Azokat, akiket szeretek, számon kérem. Ösztönzöm, javítom és vezetem őket, hogy a legjobb életet élhessék. Állj fel, fordulj meg, és kövesd Istent. Nézd rám, az ajtód előtt állok, kopogtatok. Ha meghallod a hívásomat, és kinyitod az ajtót, bejövök, és veled vacsorázom. A győztesek velem együtt ülnek majd a főhelyen. Ahogyan én is, miután győztem, elfoglaltam a megtisztelt helyet Atyám mellett. Ez az ajándékom a győzteseknek. Eddig az ige. Foglaljatok helyet. Minden ilyen levél elején, ez a 7 levél elején az Úr Jézus bemutatkozik egyfajta módon, és ezt itt is így teszi. És ennek mindig jelentősége van, hogy az adott levélhez hogyan mutatkozik be az Úr Jézus. Ennek célja van. Ennél a levélnél úgy mutatkozik be, Message úgy, vagy ez a fickó, nem tudom, hogy hívják, de aki a Message-et írta, valamilyen Eugene Peterson, úgy fordította, hogy Isten igene. Az eredetiben az a szó szerepel, hogy Amen. És a zsidók 1-2-ben ezt olvashatjuk, hogy sokféleképpen szólt hozzánk eddig Isten, de most az utolsó időkben Fia által. És gyakorlatilag a Fia, Jézus Krisztus volt az, aki letette a záróakkordot az üzenetek sokasságára. Isten megteremtette az embert, nagy szeretettel, örömmel, teljes lényét, mindenét beleadva, ő rá hasonlítva. Aztán tudjuk, mi történt, eltávolodtunk Istentől röviden, és aztán sokféleképpen szólt az Isten az emberhez. És legvégül, végső megoldásként Fiát küldte, amiről mindig is tudta, hogy ez a végső megoldás. Nekünk szükségünk volt arra sokféle szólásra, mint emberiségnek. És ez a Fiú szól most, aki lerakta a záróakkordot, és nagyon komoly árat fizetett érte. Az a hűséges Úr Jézus szól ebből a levélből, aki elhagyta apját azért, hogy az egyházat megalapítsa, hogy az övéit megmentse. Ugye Pál apostol ír épp a elmúlt hetekben ezen az igén gondolkoztam, ennek a gazdagságán, hogy Pál apostol ugye beszél a házasságról, és ugye azt mondja, hivatkozik 1 Mózes 2-re, hogy a férfi, tehát inkább úgy mondom, az ember elhagyja apját és anyját,
és lesz a férj és feleség egy test. És utána azt mondja, hogy ugye, de ez titok, én az egyházra és a Krisztusra gondoltam, vagy gondolok. És milyen érdekes az, hogy az Isten megteremti az embert, és tudja, hogy az emberbe belé helyezett, vagy benne van egy olyan vágy, hogy nem lesz jó neki egyedül, és ezért ketten lesznek, és ezért el fogja hagyni apját és anyját. Az még nem feltétlenül jelent szembefordulást, de egy elhagyást igen. És lesznek ketten egyé, és milyen nagyszerű dolog az, hogy az Úr Jézus annyira emberré lett értünk, hogy nem csak testben, hanem gondolkozásában is. Ő azt mondta, hogy kész vagyok olyanná lenni, mint az ember, aki elhagyja apját és anyját. Azért, hogy egy legyen azzal, akit szeret. És aztán az Úr Jézus ezt máshogy csinálta, mint ahogy mi csináljuk az elhagyást. Ő tökéletesen hű maradt az atyához, és mégis elhagyta, és mi mégis egyek lettünk, és nem kellett konfliktusba kerülni. Sőt, a mennyasszonyt is kibékítette az atyával. Azt mondja magára az Úr Jézus, hogy ő az igaz tanú. Ő az, aki bebizonyította az egész teremtett világnak, nem csak az embernek, hanem minden teremtett lénynek, hogy az Isten jó, tökéletes, szent, ebből a szentségéből nem alkuszik meg, nem ad lejjebb, ezt nem is teheti. Ezt majd máskor beszéltem róla, ha valakit érdekel, még szerintem nagyon érdekes téma, beszélhetünk. Tehát, hogy jó az Isten, szent, és ezt a jóságot, szentséget, dicsőséget, hatalmat, ezt most Jézus megjelenítésben mutatja teljesen, és erről tanúskodott az egész élete. Hogy az Atya akarata jó, hogy folyamatosan azt teljesítette egyrészt, másrészt az ő igazságát elégítette ki a kereszten. Tehát ez a Jézus az, aki szól hozzánk. Így mutatkozott be nekünk ennek az ige szakasznak az elején. Ez az a Jézus, akitől tényleg nem kell félnünk. Igaz? Aki ilyen árat fizetett, attól nem kell félni. És így folytatja. Tudok rólad mindent. Kívülbelül ismerlek, és kevés dolgot találok benned, ami tetszik. Nem vagy se hideg, se forró. Sokkal jobb lenne, ha hideg vagy forró lennél. Langyos vagy. Állott. Arra késztetsz, hogy kihányalak a számból. Tehát ahogy mondtam, Jézus nem úgy írja ezt, mint aki így nagyítóval nézi, és kémeket küld utánunk, és várja, hogy mikor kaphat rajta, hogyha van esetleg ilyen rossz emléketek pedagógussal, szülővel, lelkipásztorral, bárkivel, szomszéddal, feleséggel, férjel, hát ilyen. De ő nem ilyen, hanem csak egész egyszerűen tényként közli, hogy értsd meg, én benned vagyok, te én bennem, ugye ezt mondja a főpapi imádság, vezér imádkozik. Teljesen ismerlek, kívülről, belülről. Szeretetből ismerlek téged. De értsd meg, hogyha ilyen langyos vagy, azzal nem tudok közösíteni, nem tudok jó pofát vágni hozzá, tehát hogy nem tudok úgy sem, mintha ez nagyon jó lenne nekem. Tehát legyél inkább vagy hideg, vagy meleg, vagy legyél megfrissítően mindig új, vagy legyél tűzforró, buzgó. Egy kiismerhető, ilyen buzgó kis keresztjén. De a langyos az nem jó. Az nem egyértelmű, az nem világos, az nem egyenes. És én egyenes vagyok. És az a példa jutott eszembe, hogy van, hogy megkérjük a gyerekeinket valamire, és amikor
azt látjuk, hogy az a gyerek érti és érzi azt, hogy amit kérünk, az miért fontos számunkra, vagy a család számára, és azzal az örömmel megcsinálja, az egy szuper jó dolog. De egy bizonyos kor alatt azt látjuk, hogy sokszor, és ha magamra visszaemlékszem, tehát ez nem egy, tehát én ilyen a gyerek, én ilyen, legalábbis ilyen voltam, lehet, hogy ti nem, de én igen, hogy volt, hogy megtettem, de úgy finnyogva, vagy fintorogva. Volt, hogy megtettem, de félelemből. Volt, hogy megtettem, amit kértek a szüleim, de csak azért, mert el akartam valamit érni ezáltal náluk, vagy másoknál. Vagy volt, hogy megtettem, de csak azért, hogy aztán dicsekedhessek esetleg a tesóimnak, vagy valakinek, hogy én mennyire jó vagyok. Tehát azért hozom ezt a hasonlatot, mert van, hogy Jézus megkér minket valamire, és mi megtesszük, papíron szupi, de belül valami nem jó. És mivel az Úr Jézus bennünk van, mi ő benne, ez ugyanúgy, mint ahogy egy szülő. Tehát amikor ezt látod a gyerekeden, akkor mi fogalmazódik meg benned? Már a szülőknek mondom, a gyerek át fogjátok élni nem soká, tínédzserek. Nagyon jó érzés. Tehát, hogy azt fogalmazódik meg benned, hogy bárcsak ne kértem volna meg. Tehát, hogy ennek itt semmi értelme. Tehát, hogy nem érti, hogy ez miért jó. Vagy hogy csak ő van a fókuszban, nem is, tehát, hogy nem fogja fel, hogy van ez a család, és hogy vagyunk mi együtt, és hogy mennyire szeretjük egymást, és tehát, hogy értitek? Tehát, hogy és ilyenkor az Úr Jézus is csak ennyi, így van vele, hogy azért mondja, hogy legszívesebben kiköpnélek a számból, mert hogy bárcsak ne kértelek volna meg. Tehát, hogy ennek így nincs sok értelme. És ez talán jól reprezentálja ez a példa, hogy mire is kell itt gondolkozni, mire kell gondolni, és én a magam példáját tudom nektek mondani, hogy így az utóbbi időkben, utóbbi fél évben én magam, tehát én rám nagyon, hogy mondjam, eltalált ez az ige, és azt érzem magamon, hogy kevésbé vagyok tüzes, és lelkes, és önzetlen, és kevésbé vágok hozzá szép arcot, hogyha valami áldozatot hozok, és inkább sajnálom néha magamat, vagy inkább szeretném azt, hogy én kerüljek a középpontba, és ne az én Uram, aki megváltott, aki egyébként mindenre felkészített, amit egyébként éppen csinálok. És ő a dicsőség mindazért. És ebben én szeretnék elsőként köztetek megújulni az odaszállásban és a langyosságból való kilépésben. Aztán elmondja az Úr Jézus azt is, hogy ez a langyosság, ez miért következik be. Hát, és ez tényleg így van. Azt mondja, hogy dicsekszel, hogy gazdag vagyok, mindent elértem, nincs szükségem senkire. Nem is veszed észre, hogy valójában nyomorult, vakkoldus vagy, rongyos és hajléktalan. Van olyan, hogy megkérdezi valaki, hogy gond van, segíthetek? És te azt mondod, nem kell, meg vagyok, elintézem. És közben így magadban az a gondolat fut végig, hogy te jó világ, hát neki nem fogom megosztani pont vele. Hát ő egy törvénykező. Ő neki nem fogom magam kiszolgáltatni. Vagy pont a másik oldal mondjuk azt mondja, hogy hát ő egy instabil. Tehát biztos, hogy vele akarom magam megosztani. És majd még erre vissza fogok térni, de ez a stabil-instabil dolog, ez talán egy nehézsége a gyülekezetünknek, hogy nagyon agyas a közösség, kezdve a vezetőséggel, és azt szeretjük látni, amikor mások is
átgondolják rendesen a dolgokat. És mindazok, akik készek azonnal ugrani egy hangra, az instabil. De ez nem ilyen egyszerű. Én azt mondom, hogy mind a kettőre szükség van. Most ebben nem megyek bele mélyebben, de fontos az, hogy alázattal legyünk egymás felé. És itt most csak visszatérek ide a gazdagságra. Tehát, hogy ez is egy gazdagság, hogy itt érhető tettem, például, hogy visszautasítom másnak a segítségét. Vagy a gazdagságnak egy másik ilyen belső hangja, hogy, és itt csináltam egy kis felsorolást, figyelj már, hát nekem hithősök a felmenőim. Nekem mondod, hogy mi itt a stájsz? Vagy általam nagy munkát végzett Isten. Vagy jelenleg is nagyon komoly, sok és nagy terhet viszek. Vagy én proféta vagyok, én tanító, én dicsőítésvezető, én bármi. Én vagyok valaki. Én gazdag vagyok, nekem nincs szükségem apró pénzre. Ne hülyeskedj már. És itt megint csak előveszem mint gyülekezetben, ha gondolkodunk, azt már többször így észrevettem magunkon, és ez főleg vezetési kérdés, tehát kevésbé érint mindenkit, de hogy sokszor, hogy mondjam, nem ölelünk keblünkre akárkit, akármilyen más gyülekezetet, pásztort, nem feltétlenül kérjük ki másoknak a véleményét, mert mi tudjuk, hogy mi hogy van, és hogy helyes. És ezt nem kell összekeverni azzal, hogy hiszem azt, hogy minden egyes egyénnek az, hogy amilyen egyéniség és amilyenek van teremtve, az fontos, és szerepe van, és élni kell vele, és használni kell. Ugyanez igaz egy közösségre is, de azzal az alázattal, hogy folyamatosan nyitott és kész vagyok elfogadni azt, amit egy másik egyén, vagy egy másik közösség eljutott, vagy abban gazdag, vagy abban jó. Na és ezt csak úgy magunkon így észrevettem. És ezzel kapcsolatban eszembe jutott egy példa, és ez érintheti az egész gyülekezetet, annak ellenére, hogy ez egy nagyon régi emlék, de lehet, hogy nyomokban hatással van ránk, és ezt csak azért mondom el, mert ez nem egyes személyeknek valami rossz gyakorlata, vagy ilyesmi, hanem ez lehet egy attitűd, ami hatással van ránk, és mi is elsajátíthatjuk könnyen. Ez pedig úgy néz ki, hogy egyszer voltam egy ifi konfin, hát ez volt már vagy 25-30 éve, amikor én ifi konfikra jártam, és ezek a konferenciák általában 3 naposak voltak, és az egyik nap, ugye ott jönnek-mennek a tanítók, mennek tanítások, kiscsoportos beszélgetések, stb. És az egyik nap jött egy gyülekezetnyi ember, voltak, vagy szerintem 25-en, és mert meg voltak hívva, valaki meg volt hívva közülük, hogy tanítson ott a konferencián, és tanított is, és igazából ez a kis fiatalság, akik akkor becsatlakoztak a konferenciába, igazából csak arra az időtartamra jöttek, amíg tanítottak, de addig meg nagyon-nagyon nagy feltűnést keltettek, és úgy tűnt, minthogyha valamiben különbek lennének, mint az összes többiek. Ez egy országos szintű ifjúsági konferencia, és nagyon szent és szép módon, de feltűnően voltak jelen. Ahogy vége lett a
annak az alkalom szekciónak, utána el is mentek, tehát nem is voltak ott a konferencián, csak arra az időre. És itt utólag megtudtam, ez a rózsakerti ifjúság volt. Az akkori ifjúság. És ezt nem azért mondom, hogy vádoljam az akkori ifjúságot, már nagy része nem is ide jár, hanem mindenfelé vannak más gyülekezetekben, vagy vannak, akik sajnos azóta már nem az Úrral járnak. De ezt csak azért mondom, mert lehet, hogy hatással van ránk is. Én rám biztosan hatással tud lenni egy olyan attitűd, hogy a helyén vagyunk. Mi meg tudjuk mutatni másoknak, hogy mi az az igazi kereszténység. Hogy mi az Jézus követni, hogy mi az őt dicsérni, dicsőíteni, és erre minket elhívott az Isten, hogy másoknak is itt a világtalanul, de más vakokat vezessünk. És ez a fajta gazdagság, amire azt mondja az Úr Jézus, hogy ez az, ami langyossá tehet bennünket, hiszen a gazdagság az egy olyan állapot, amikor azt mondjuk, gyakorlatilag azt mondjuk, hogy nincs szükségem Istenre. Erre a gazdagságra egy másik példát hadd hozzak, ami sajnos nagyon közel áll hozzám. Ez, hogyha oda jönnél hozzám, és megkérdeznéd, hogy figyelj, neked szükséged van a feleségedre? Hogy érzed? Ő neked olyan társad, akire neked szükséged van? Azt mondanám, hogy hát persze, nem az volnék, aki vagyok. Nem tudnék nélküle igazából élni, már el sem tudom képzelni az életemet, és naponta segít abban, hogy jobb emberré váljak. Például. És az az igazság, hogy ezt teljes szívből, őszintén és igazán mondanám neked. Tehát, hogy nem hazugság ez, amit mondok, de az a baj, hogyha a feleségemet kérdezed meg, akkor ő nem biztos, hogy azt mondja, hogy érzi, hogy én nekem szükségem van rá. Azért, mert a hétköznapokban, most így mondom, hogy annyira gazdagnak érzem magam, hogy nem tartok rá igényt. Hogy kihagyom őt a fontos dolgokból. Hogy nem kérdezem meg, hogy ő vele mi újság van, és neki mire van szüksége. És ezt is csak egy hasonlatnak hoztam, tehát mert hogy én igazából az egyházra és a Jézusra gondolok ebben a helyzetben, ebben a példában. És hogyha megkérdezném akármelyik őtöktől, hogy figyelj, neked szükséged van Jézusra? Mindannyian azt mondanánk, hogy hát hogyne, ne hülyéskedj. De az Úr Jézus ezt érzi? Hogy szükséged van rá? Vagy pedig megoldod okosba, kicsibe a dolgokat. És itt kanyarodunk gyakorlatilag az első szeretethez vissza, hogy hát persze szükségem van Jézusra, de itt a gyüliben azt érzem, néha kicsit túl racionalizálunk néha dolgokat, és amikor Jézus mond nekünk valamit, addig gondolkodunk rajta, addig elemezzük, addig állítunk fel 20 igét, amíg végül letompítjuk azt a hívást és azt a kérést, amit mond az Úr Jézus. És ez az, amiben azt hiszem, elsőként mi vezetők, de talán a gyülekezet is fejlődnünk kell, hogy készek legyünk olyan vak hittel csatlakozni az Úr Jézushoz, ami nem gondolkozik ennyit. Nem sorol igéket, hanem csak azt mondja, hogy jó. Nyilván, hogyha nem lehet ellentétes az igével. De hogyha igazából nem akarom elvállalni ezt a dolgot, akkor úgy is fogok találni igét, amivel viszont meg szembeállítom. Tehát itt okosnak kell lenni, megvizsgálni nyilván mindent az igében, hogy az nem ellentétes, de túlzásban ne csináld, mert egy idő után megromlik az a víz, és fogsz találni olyan igét, amit szembeállítasz vele. Vagy ami miatt azt mondod, hogy a család, meg mit tudom én, miket szoktunk mondani. És nyomjuk a stoppokat. Vannak ránk bízva valakik, testvérek,
bárki, és gondolkozom, stop. Jön egy hívás, gondolkozom, stop. Na majd legközelebb, amikor már ez meg az lesz. De nem, az most hív. Most kell igent mondani. És itt nem kell nagy dologra gondolni, tehát a Dávid, ahogy eljutott Góliátig, az nem úgy volt, hogy Dávid megszületett, egy inkubátorban ott nézte a füvet, ahogy hajlik jobbra-balra, és egyszer csak ott volt Góliát, és legyőzte, hittel. Mert egyébként ott hit volt, tehát hogy ott, ha olvassátok az igét, az egy hit cselekedet volt gyakorlatilag. Hanem úgy történt, hogy Dávid már kiskora óta hallgatta, ahogyan a bátyjai cikizik. Vagy kiskora óta hajnalba kelt, és gondoskodott a bárányokról. Kiskora óta el kellett kezdenie megtanulnia, felvenni a harcokat olyan elemek ellen, amik a nyájával szembe helyezkednek el. Előbb-utóbb jött az oroszlán, azt is legyőzte, jött a medve, azt is legyőzte. Tehát azt akarom ezzel mondani, hogy Dávidban a Góliáttal szembeni hit, és később népek legyőzésével szembeni hit, az nem úgy volt, hogy állati erősen imádkozott, és egyszer csak volt hite, hogy az amálekiekkel szembe menjen. Nem. Hanem úgy, hogy pici dolgokban lépésről lépésre, azt mondja Istennek az igéje, hogy aki a kicsin hű, a sokra bízza ezután. Tehát az Istennek a felhatalmazási mechanizmusa, ha lehet ilyet mondani, az olyan, hogy lépésről lépésre haladunk. És pici dolgokban lehet igent mondani, és ezáltal fog minket elkészíteni arra, hogy nagy felelősségben is legyen hitünk, és megálljuk a helyünket, és egyáltalán elhívjon. Tehát ne is számítsunk arra, hogy ami nagy dologra megkér minket az Isten, ha először például a pénzen nem vagyunk hűségesek, vagy az időn. Utána lehetnek lelki dolgok, amiken felelősek vagyunk, tehát például kapcsolatok, leginkább kapcsolatok, önmagunknak a tisztasága, jelleme, aztán jönnek szellemi dolgok, amikor valakit már önmagadat és másokat szellemileg táplálsz, gondoskodsz róla, és az Úr Jézushoz segíted. Tehát ebben vannak lépcsők, ezt egyébként ajánlom a fiataloknak is, hogy nyújtózkodjatok felelősségért az ifin belül is, de mindenféle lehetőségek között, már fiatalon, és kezdjétek picibe, tehát nem kell rögtön, minek lenni, pásztornak. De lehet, hogy ez az elhívásod már megvan. Én is nagyon fiatalon kaptam erős elhívást egyfajta szolgálatra, de nem akkor volt az ideje, hogy abba bele is lépjek. Hanem el lehet kezdeni szervezgetni dolgokat, valakivel együtt imádkozni, valakiért közben járni. Tehát vannak ebben lépések, de érdemes nyújtózkodni, és ebben lépéseket tenni. És tényleg csak ilyenekre kell gondolkozni, hogy van-e hitem abban, és igent mondok-e arra a felelősségre, hogy imádkozok valakiért hosszan, kitartóan. Van-e hitem abban, hogy például, hogy a gyülekezet a végső megoldás a világ problémájára. Van-e hitem ebben? Mármint, hogy nyilván Jézus, de hogy a gyülekezeten keresztül mutatja ezt be a világnak. Van-e hited ebben? Mert ha igen, akkor például valószínűleg a gyülekezetért rengeteg mindennek a megtételére készen állsz, vagy készen leszel, és lesz hozzá kedved. Vagy van-e hited abban, hogy most látsz egy szükséget, egy tesónál, vagy a közösségben, vagy a világban, és azt mondod, hogy igen, és átszervezem a családi naptárat. Ugye milyen pici dolognak tűnik, és milyen bagatelnek, és mégis a gyakorlatban erről van szó, hogy jön egy igény, és akkor azt mondod, hogy jó, akkor ma este nem nézzük meg a Chosen sorozatnak a következő részét a családdal, hanem elmegyünk és megcsináljuk ezt vagy azt. És ezeket nem úgy mondom nektek, mint elvárást, hanem úgy, mint egy gazdag lehetőséget, mert amikor egy ilyenre igent mondasz, utána nem legyengülsz, hanem felerősödsz. Jó, tehát lépésről lépésre, mint ahogy Dávid eljutott, és ez a gazdagságból indultunk ki, ugye? Tehát, hogy a gazdagság miatt nemeket mondunk néha,
vagy pitinek gondolunk dolgokat, mert én nagyobbra vagyok elhívva, meg ének. De itt az alázat és a sok igennek a kimondása az segített, de itt még előre rohantam, mert az igében, ahogy haladunk, még itt nem mondta az Úr Jézus, hogy mi a megoldás. Hát de most jutottunk oda. Jézus ezt mondja. Ezt akarom, hogy tedd. Vegyél tőlem aranyat, amelyet a tisztítótűz próbált meg, akkor gazdag leszel. Vegyél tőlem ruhákat, amelyeket a mennyben terveztek, hiszen elég sokáig jártál meztelenül, vagy félig meztelenül, és vegyél tőlem orvosságot a szemeidre, hogy láss, valóban láss. Ugye a tűzben tisztított aranyról az 1 Péter 1-ben olvashatunk, egyik kedvenc igém, sokszor emlegettük már így Angival is egymásnak. Amikor nehézségek vannak, akkor ajánlom ezt az igét mindannyiótoknak. Ez így hangzik, ami hitünk, ami hasonló a kipróbált hithez, ja nem, ez nem az ige, ez az én szavaim. Mindegy, itt Péter arról beszél, hogy az üldözött egyházhoz szól Péter, és azt mondja, hogy most megszomorodtatok, nehéz helyzetben vagytok, de tudjatok róla, hogy a ti hitetek, amely értékesebb, mint a tűzben kipróbált arany, az fog megmenekülést hozni, és az fog tovább fejlődni bennetek. És gyakorlatilag itt a tűzben kipróbált arany az lényegében a hitre utal, és azt mondja Jézus, hogy kérjetek tőlem tűzben kipróbált aranyat, mert az gazdagság. Na, az valami, ami gazdagság. És ez a tűzben kipróbált arany, ez gyakorlatilag a hit. És akkor itt már előbb-előre szaladtam egy kicsit, tehát hogy amikor hallod Jézusnak a hívását, akármiben, vagy szükséget látsz, és figyeljetek, Istennek a hasonlatosságára lettünk teremtve. Az ő jelleme gyakorlatilag, vagy törvénye, belénk van oltva a lelkiismeret által. Tehát amikor érzed a lelkiismeretet szólni, vagy Jézus hangját direktben szólni, szellem által, akkor mondjál igent. És szervezd át a családi naptárat, az aznap estédet, a holnap estédet, vagy az egész évedet. Mondjál le az aznapi sportolásodról, sorozatodról, vagy mit tudom én miről, amiről éppen le kell mondani. És ebben nincsen semmi gáz. Amikor megteszed, gazdagabban jössz ki belőle, mert a hited erősödni fog. És ez olyan kincs lesz, és olyan gazdagság, amiről azt tudod mondani, hogy ezt nem tudod felmutatni, hogy az enyém, de mégis te kaptad. Értitek? Ebben van egy ilyen kis furcsaság az Úr Jézus ajándékaiban, hogy a tiéd, de mégse. Azért egyébként, mert az ilyen ajándékot egyébként nem akarod mutogatni, hanem ezt az Úr Jézusra akarod terelni itt a szót, mert tudod jól belül, hogy ez az Úrtól van, és őt dicsőíti. És hát az a helyzet, hogy amikor beleállunk egy-egy ilyen hívásba, meg kérésbe, az önmagában már az hitpróba, hogy igent mondok rá, de utána jön a második session 2, vagy a második hullám, amikor megpróbál a sátán elgácsolni, az lesz a második fele a hitpróbának, de ebben sincs semmi meglepő, készen vagy rá. Jó, tehát az Úr Jézus nem kér olyan dolgot tőled, amire ne állnál készen, el fogod tudni végezni az ő szellemének a segítségével, azáltal, hogy ő benned van. A második dolog, amit azt mondja az Úr Jézus, hogy vegyél tőlem, az a fehér ruha, vagy a Message ugye úgy fordítja, hogy a mennyben tervezett ruhát. És erről már az elején beszéltem, spoilereztem ugye, hogy ez gyakorlatilag a mi megigazultságunkat jelenti. Tehát és ez segít a langyosságon vagy a gazdagságon, hiszen amikor felveszem a fehér ruhát, a megigazultság ruháját, akkor, ahogy énekeltünk, a te trónodnál állva, mi történik? Eltűnik minden rangom. Nincs semmi, amit fel tudnám mutatni az Úr Jézus előtt. És amikor felveszed ezt a fehér ruhát, akkor pontosan tudod azt, hogy ez a mennybe lett tervezve. Ezt az Úr Jézus készítette. Ez egy olyan ruha, ez a megszenteltség, az, hogy elfogadható vagyok az Isten számára, ezt nem én végeztem, ezt az Úr Jézus. És ő az, aki most is
el fog végezni dolgokat. És a harmadik dolog, amit mond, hogy vegyél szemgyógyító írt, vagy gyógyszert, orvosságot. Igen. Milyen sokszor mondjuk azt, hogy nem látom, hogy mit akar az Isten, vagy mit szól, vagy mi az ő terve, vagy milyen munkát végez, nem látom a gyümölcsét, az eredményét. És az Úr Jézusnál van szemgyógyító ír. Hiszem, hogy ez, mivel orvosság, ennek valamilyen munkát el kell bennünk végeznie. Az orvosság az általában lerombol valamit, vagy megerősít valamit bennünk, vagy mind a kettőt, van olyan kombinált hatóanyagú gyógyszer is. És ez a gyógyír, amit az Úr Jézus tud adni, ez megnyitja a szellemi látásunkat, hogy lássuk, hogy mi is történik valójában. Amikor mi bármit csinálunk, vagy nem csinálunk, akkor valójában mi történik. Hogy valódi motivációnk, hogy valódi jelenlétünk, és valódi megértésünk, és valódi belátásunk legyen. Olyan, ami nem pusztán földi, hanem ami az Atyával, hogy mondjam, van összehangolva. És így fejezi be az Úr Jézus, hogy azokat, akiket szeretek, számon kérem, ösztönzöm, javítom és vezetem őket, hogy a legjobb életet élhessék. Állj fel, fordulj meg és kövesd Istent. Nézd rám, az ajtó előtt állok, kopogtatok. Ha meghallod a hívásomat és kinyitod az ajtót, bejövök, és veled vacsorázom. A győztesek velem együtt ülnek majd a főhelyen, ahogyan én is, miután győztem. Elfoglaltam a megtisztelt helyet Atyám mellett. Ez az ajándékom a győzteseknek. Tehát az Úr Jézus, amiről már annyiszor elmondtam, és azért mondom el ilyen sokszor, hogy távol legyen tőletek az a kép, hogy az Úr Jézus valamilyen belső frusztrációját akarja rajtatok, vagy rajtunk kiélni. Tehát ő távol áll tőle minden ilyen, és nem hasonlítható semmilyen földi személyhez, akit már megszoktunk, és ezt tapasztaljuk tőlük, vagy tőlem, vagy bárkitől. Tehát gondoljátok el, hogy nem megalázó, hogy ott van a mindenségnek a királya, és fogja magát, és ott vár az ajtóba. Kopogtat, és ott várakozik. Tehát, hogy ez nem alantas a mindenség királya részéről. És szerintetek ő ezzel azt mondja, hogy ez is jellemző embereknél, hogy egymást zsarogatjuk, és figyelj, miattad itt állok az ajtó előtt, hideg van, esik az eső, nem vagyok veled, nem lehetek veled, nem osztod meg magad velem, és hogy nyisd már ki az ajtót, mert én itt állok. Nem. Tehát Jézus nem magára gondol közben, nem rád. Arra gondol, hogy veled szeretne vacsorázni. Itt azt a szót azt mondja, hogy lakomázni. Tehát, hogy az Úr Jézus, ő úgy van ez, hogy ez neki egyáltalán nem alantas. Egyáltalán nem megalázó, hanem örömmel, türelemmel, és azzal a reménységgel kopogtat mindig, hogy beengedjük. És ő szeretne velünk lakomázni. Amikor bármikor valami jó, klassz módon együtt akarunk lenni a barátainkkal, akkor általában meghívjuk egymást egy vacsorára, ebédre, vagy valamivel, mert valamiért az étkezés az egy olyan dolog, ahol a közösséget valahogy mélyebben meg tudjuk élni. Nem tudom, hogy ez miért van, de én is tapasztalom, én is szeretek együtt tenni másokkal, és közben jót beszélgetni, nevetni, akár sírni, de hogy jó így, és az Úr Jézus Krisztus erre vágyik, és erre kész, és ezért kopogtat, ezért igazít helyre, és az a helyzet, hogy itt a 7 gyülekezetből csak az egyiknek ad full dicséretet, a többinél pedig helyreigazítást. És ezt a helyreigazítást pedig azért adja, mert nagyon-nagyon szeret. És arra kér bennünket, hogy
hogy változtassuk meg azt, ahogyan gondolkodunk és ahogyan élünk, mert ő igazából nem szeretne kiköpni a szájából. Ő igazából nem akar elítélni, nem akar ilyeneket csinálni, hanem ő velünk akar vacsorázni. És ezt csak azért kéri, mert szeret. Pont úgy, ahogy te a férjedet, feleségedet, és nem az önző állapotodban vagy, hanem egy szent állapotodban vagy, azért kéred meg néha dolgokra, hogy szeretném, hogy ezen változtassunk közösen, vagy ebben kérlek, hogy próbálj meg változni, azért, mert akarsz vele együtt vacsorálni, vele együtt jó közösségben lenni. És nyilván te is felajánlod a magad változtatását, de Jézusnál erre nincs szükség, úgyhogy ezt most hagyjuk. De ez a célja, és ez a célja a mai igének is. Nem a korbácsolás, hanem csak egy felhívás arra, hogy egyre inkább átadott életet éljünk az Úr Jézusnak. Amen.